egyik lényege, Laci, azt mondtad, hogy ez egy márkakupa. Mit jelent az, hogy valami márkakupa? Elsősorban azt jelenti, hogy az autók teljesen egyformák. Egyforma gumin mennek, egyforma a teljesítményük, egyforma fékbetéttel mennek, minden szempontból azonos. Viszont, hogyha egyformák az autók, akkor a csapatok is egyformák? Nem. Egy olyan rendszer találtunk ki, hogy több csapat dolgozik az RCM kupában, az Apex Racing, Gille Motorsport, az RCM Motorsport, és van még két csapat, amivel folyamatosan tárgyalunk arról, hogy az év közben becsatlakoznának, ez a B3 Racing és a Phoenix Motorsport. Egy olyan rendszer találtunk, hogy megpróbáltunk mindent egységesíteni, tehát hogy mindenkinek sátorban kell lenni, nem boxokat bérlünk a versenyek helyszínén, csináltunk egy hospitality sátrat, amiben be lehet jönni, ott vannak a versenyeligazítások, az interjúk, tehát megpróbáltunk a körítésre egy picit nagyobb hangsúlyt fektetni, mint mondjuk az elmúlt időszakban volt. Itt látszik, hogy nyomtatok a dizájnra egy kövérgázt. Igen, az az elképzelésünk és az a fixa ideánk ezzel a dologgal kapcsolatban, hogy egy igényes környezetben sokkal inkább vonzóbb lesz egyrésztről a támogatóknak, másrésztről sokkal vonzóbb lesz azoknak a pilótáknak, akik külföldről érkeznek. Eléggé nagy betegséggel küzdöttem, 40 fokos lázam volt még péntek hajnalban, úgyhogy kicsit kimerült voltam az időmérőre, meg úgy le voltam harcolva, ennek ellenére sikerült a második helyet megszerezni az időmérőn. Futam az egy nagyon jó futam volt, mit más mondhatnék, igazából a Nagy Dani hibáját használtam ki. Jó futam volt, szeretnék gratulálni az ellenfeleimnek, és természetesen köszönöm szépen a csapatnak és a szerelőknek, hogy egy ilyen ütőképes versenyautót adtak alám. Ahhoz képest csütörtökön ültem be először az autóba, kétszer fél óra után szerintem abszolút versenyképes az eredmény. Kicsit még szokni kell, 3 éve nem versenyeztem lassan, úgyhogy úgy érzem, hogy holnap remélem már a győzelemért is harcba tudok szállni. Az elején egy kicsit elovatoskodtam, a végére megjött a tempom, nagyon későn értem a Danit az utolsó körben tudtam elkezdeni támadni. Kicsit korábban fel kell ébrednem, majd a versenyeken fel kell pörögnem, és akkor szerintem az elejétől kezdve tudok ilyen tempót menni. Próbáltunk olyan beállítást találni a mai napra, amivel gyorsabbak tudunk lenni. Hát azt kell, hogy mondjam, hogy részben sikerült. Versenyeztem már nyomás alatt, nem mondom, hogy új volt, de nagyon kellett figyelni hátrafelé. Volt, amikor hibáztam, tehát voltak olyan körök, amikor nem azt a teljesítményszintet hoztam, amit így elvárnék magamtól, illetve a csapat elvárt tőlem, de ennek ellenére sikerült megőriznünk a pole pozíciót és megnyertük a versenyt. Megpróbáltam jó rajtot fogni, ami sikerült is, aztán felértünk az 5-ös kanyarhoz, illetve bocsánat a 4-eshez, a Mansellhez, és vagy a hideg gumi miatt, vagy a fék furcsán viselkedett, de mindig a féktáv végén keresztbe állt az autó, egy 90 fokot hirtelen befordult balra,
Gabi éppen ki tudott kerülni, ott elbuktam a vezetést. Valójában a fék probléma az teljesen megszűnt, abban sem vagyok biztos, hogy konkrétan fent állt. A kocsimmal olyan szempontból sajnos nem vagyok elégedett, hogy kanyartempóm az nincs meg az a kanyartempóm, amit szeretnék. Ennek több okozója is lehet, dolgozunk a csapattal rajta, megpróbáljuk megoldani. Kicsit esős beállításra játszottunk, ez nem biztos, hogy jó ötlet volt, mert szinte már a felvezető körtől száraz volt a pálya. De ez se baj, meg kipróbáltunk valami újat, tesztelés híján legalább látjuk, hogy ez hogy működik. Holnap visszaállunk egy másik beállítás, és lehet, hogy ez jobban fog működni. Én azt gondolom, hogy a második verseny mindig izgalmasabb, és mindig egy nagyobb kihívás egy pilóta számára, mint az első verseny. Nagyon sok pilóta lesz előtted, aki meg fog zavarni. Én biztos vagyok benne, hogy nehéz lesz áthámozni magunkat a mezőnyön. A mezőny az annyira erős lett, és annyira versenyzők vannak benne, és nem csak gentleman driverek, hogy ez egyrésztről vonzó azoknak, akik mondjuk valóban szeretnének tovább lépni ebből a kupából, és másrésztről meg vonzó azoknak a pilótáknak, akik csak egy kicsit hobbi szinten szeretnék, viszont össze akarják mérni profikkal a tudásokat. A hosszú távú terveink ez a 2-3 éven belül, vagy azon túl egy picivel indítani egy teljesen új típusból, egy picit erősebből egy Európa-bajnokságot, erre a körítésre alapozva. Tehát gyakorlatilag ezt a rendszert kihasználva, az autókat megtartva, természetesen, mert a belépő kategóriát nem akarjuk elereszteni, de szükség lesz arra, már most jelentkeznek az igények, hogy egy erősebb, gyorsabb, nagyobb autóval egy komplett Európa-bajnokságot csináljunk, hasonló színvonallal, mint amilyen most az RCM kupa. Azt is RCM kupának fogjuk hívni, egyébként ezért lett az elejétől kezdve ez a neve. Nagyon kemény utolsó kör volt. Küzdöttem egy kicsit az autóval, nem volt meg a végsebességem, és nagyon nehezen tudtam előzni, de nagyon jó verseny volt, nagyon kemény volt, és olyan test elleni küzdelmek voltak, amit nagyon régen láttam. Összességében a második hellyel megint csak elégedetnek kell lennünk. Szerintem ez megint több, mint amire most hivatottak voltak a körülmények. Szerintem egy nem fair csatába kaptam ki, amit úgy gondolok, hogy én a szabályok és a határok feszegetése mellett, de még a határok feszegetésén belül betartottam. Meglátjuk, hogy mit hoz a versenyzői testület. Nem volt meg az egyenesekben a sebességem az előzésekhez, és mindig vagy a 2-es kanyarban, vagy lent a 13-esben a technikásabb részeken kellett előznöm, mert akármilyen közel fordultam ki valakihez, nem nagyon tudtam mellé gyorsulni, úgyhogy küzdelmes volt. Kicsit szerencsém is volt, ezt be kell látni, de örülök, mert jó volt a tempónk a verseny végén. A rajt után a 4. helyen találtam magam, ott pedig elkezdtünk próbálni előre törni, Gabi tapadt a nyakamon. Aztán ez végig így maradt, és egy olyan 3-4 kör után kijött az, hogy én mögöttük autóztam, és el tudtam menni az egyik kanyarba a Csuti Lacinak is, meg a Tim Gabinak is. Utána az élen találtam magam, megpróbáltam konstans jó tempót menni, ez hellyel közel sikerült, közben megjelent Bálint, aki nagyon okosan kihasználta a mi csatánkat, és nevető harmadikként nem egyszerű körülmények között elment mellettünk, körbeautózott tulajdonképpen. Ez a második hely szerintem egy ajándék. Nem vagyok teljesen elégedett ezzel a harmadik hellyel, több volt ebbe a hétvégébe, de majd legközelebb. Ugye az elvárások innentől kezdve adottak. Nem szeretnék sokkal lejjebb csúszni, nyerni kéne.